Arató ünnep keretében 8. alkalommal szervezett kézi aratóversenyt Nyírbogdányban az önkormányzat, a helyi Veresfarm és a Bogdányi Tájház 2021. július 31-én. Megáldották a búzatáblát, bemutatták a kézi aratást és a cséplést, majd a hagyományőrző együttesek színvonalas műsora után Sári András, római katolikus plébános megszentelte, Lisovszky Tamás, Nyírbogdány polgármestere pedig megszegte az új kenyeret, amelyből a jelenlévők áhítattal, hálás szívvel és örömmel fogyasztottak. Nagy-nagy szeretettel köszöntöm a összegyűlteket, a jelenlévőket. Úgy hallottam, hogy Kemecséről is nagyon sokan átjöttek, kocsikkal, illetve szekerekkel. Jóisten áldja meg őket. Segítségünk az Úr nevében, aki az eget és a földet alkotta. Uram, hallgasd meg könyörgésünket, és kiáltásunk jusson eléd. Az Úr legyen veletek, és a te lelkeddel, könyörögjünk, Istenünk, gondviselő atyánk, minden nap kértük tőled a mindennapi kenyeret, és ma ez évben kapott ajándékotként eléd hoztuk az új kenyeret, hálánk jele, amikor rá szent fiad jelét rajzoljuk, és hálás szívvel, örömmel fogyasztjuk. Nem csak kérni, de megköszönni is akarjuk a mai napon az új kenyeret neked, aki gondunkat viseled. Hálát adunk mindazok munkájáért, akik szántottak, vetettek, arattak, állítottak, őröltek, dagasztottak, sütötték, hogy illatos ajándékod minden nap asztalunkra kerüljön. Fogadd, Urunk, érte köszönetünket, és áld meg asztalunkra került kenyerünket mennyei áldásoddal, hogy hálás lélekkel fogyasztva érte neked és embertársainknak hálát adva, testünk, lelkünk gyarapodására szolgáljon. A mi Urunk Jézus Krisztus által, aki nekünk mindennapi kenyerünk, örök életünk és üdvösségünk, és aki veled ér és uralkodik, mindörökkön örökké. Amen. A mindenható Isten áldása szentelje meg és áldja meg ezeket az új kenyereket, az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésben, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Dicsértessék a Jézus Krisztus!
És akkor az új kenyeret. És akkor a kenyérből megkínálnánk a jelenlévőket, jó, hogyha elfogadják. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Német, én Mariko! Le is szövesd el ide, segítsék ki belőket! Hozzáért a női kézhoz. Istenem. Nektek is adunk egy kis segítséget. És akkor ott van az a bányér.